Sárkányok szerencsések, okosak, szellemesek, képzeletdúsak. Ugye a sárkányok, azok nem ugyanazon a hullámhosszon élnek, mint a többi ember, hanem mindig így 3 méterrel a föld fölött lebegnek. És akkor ugye időnként szól a környezet, hogy hello, föld hívja sárkánykát, föld hívja sárkánykát, és akkor muszáj egy kicsit megérkezni a valóságba. Hát ez a jövő év energia, ez pont ilyen lesz. Nagyon fontos az önbizalom, bízz magadban, az erődben és a kitartásodban. Ezt szerintem Erika elmondta, úgy az évre általában, de hogy akinek sárkány van a képletében, biztos, hogy egy csomó olyan helyzettel találkozik, ahol ki kell, hogy tartson, érdemes kitartani. Hogyha valamilyen élethelyzet szétesik, akkor nem kell kétségbe esni, hanem egyszerűen csak mész tovább, és újra rakod, mint a Legónak az építőkockáit, hogy lerombolt a gyermeked, a Legót, de újra lehet rakni, és egy totálisan más, akár egy sokkal jobb dolgot lehet így társadalmi szinten is összerakni belőle. Határok. Például meg tudom-e húzni a saját határaimat, hogyha nekem az szükséges, mert mondjuk az érdekeim úgy kívánják. Vagy éppen meg tudom-e haladni a saját határomat, mondjuk az önszabotázsaimat, a komfortzónám határát, mert az érdekeim úgy kívánják. Tehát ezeknek a határoknak a megfelelő kezelése, ez egy érettebb szaturnuszi működés. Az Uránusz exakt ott áll a Plutón, az 5-ös házas Plutón, a 12-es házas Uránusz. Az Uránusz nagyon lassú bolygó, de ilyen exakt együttállás se az előző, se a következő szolárban nincs. Most fog töréspontig hajulni a helyzet, és az a baj, hogy ez a töréspont úgy következik be, hogy senki nem veszi észre. Amit garantálok, hogy nem fogok róla beszélni, ez az asztrológia, jó? Egyrészt, mert nem értek hozzá. Másrészt, mert szerintem már 2 fületek is kvadrátba áll egymástól. Egész nap ennyi előadás után, tehát ezt garantálom, hogy asztrológia mentes lesz. 100%, 100% garantírte kvalitét, nem lesz benne asztrológia. Ehhez képest mi lesz benne? Lesz benne feng shui, meg lesz benne I Ching, egy picike.